sok szeretettel köszöntöm a kedves hölgyeket és urakat! Nincsen, kocsi a házam. Így van, ennyi.
kik azok, akik esetleg Erdélyből érkeztek? Egy ilyen csap, őszintén, meg én is onnan jöttem. Üdvözlöm Önöket, köszöntelek benneteket, és nagyon jól eső érzés az, hogy hovatartozástól függetlenül együtt tudtok bulizni, örülni, és ez egy nagyon jó dolog. Itt már voltunk egyszer a csapatommal, a Loyal Team-mel, és akkor is egy jó társaság volt, és most is az van. Úgyhogy én remélem, még majd találkozunk a jövőben. Legyen egy jó kis mulatós, nem tudom, hogy hol vannak jobb feleségek. Itt Apátfalván, vagy Makón, vagy Pécskán, vagy Aradon. Na, hol vannak jobb feleségek? Makón? Pécska? Ki a hangosabb? Hát Apátfalván csak két ember mondja. Na, akkor én küldöm azoknak a kedves hölgyeknek, akik úgy érzik, hogy ők milyen jó feleségek, és uraim, segítsetek ezt énekelni nekem, mert a dalnak a címe, hogy zöld erdőben terem a mérges ígyó.
És most ezt azt szeretném kérni a vállalkozó úriembereket elsősorban, aki bevállalja azt, hogy iszik egy pohár italt. Sört, bort vagy pálinkát. Ez szóljon nektek ez a dal. A dalnak a címe Hello részeges. Nagyon egyszerű, a refrénje könnyű. Arra kérlek benneteket, hogy énekeljétek velem együtt.
szépen szívesen szórakozás. Köszönöm. Készíteni velem, nagyon szívesen állok rendelkezésetekre. Kisír, fiad is mikor hozták a hírt, hogy a lány kivett halálosan, szerelmes volt, feledni bírt. Ne sírj, anyám, a te rossz fiadért. Édes anyám, a könyv nem sokat ér. Az éjszakát csak egy lány miatt csavargom át, fütyör észve, hogy ne lássa más a szívem fájdalmát. Fütyör észve, hogy ne lássa más a szívem.